Sziasztok! Mi a Hőmágusok nevű csapat vagyunk, a Kölcsey Ferenc Főgimnázium 10. osztályos tanulói. Ezt a kísérletet a MIFIS 2025-ös versenyére készítettük. A kísérletünk neve Forralás hideg vízzel. A Forralás hideg vízzel című kísérletünkhöz a következő, egy átlagos háztartásban fellelhető eszközökre volt szükségünk. Egy üvegre, melyben forralt víz található, egy magasfalú tálcára, egy hideg vízzel telített nagyobb méretű üvegedényre, egy pohárra, valamint egy mikrohullámos sütőre. A kísérlet menete a következő lépésekből áll. Elsősorban vizet öntöttünk az üvegbe, amit majd a mikrohullámos sütőbe helyeztünk. Ezt addig melegítettük, míg az üvegben található víz forrani kezdett. A forró vizes üveget óvatosan ráhelyeztük a tálcára, majd rácsavartuk a tetejét. A bekészített hidegvízes pohárból vizet öntöttünk a kupakra. Ezt követően áthelyeztük a forró vizes üveget a hideg vízzel telített nagyobb méretű üvegbe. Az üveget a víz és a vízgőz tölti ki. A vízgőzt úgy tudjuk lehűteni, ha hideg vizet öntünk a kupakra. A vízgőz ezáltal lecsapódik, a térfogat kicsi lesz. Ez azt jelenti, hogy a vízgőz térfogatához képest a víz térfogata mindegy 1500-1600 része. Ennek eredményeként ott légritka tér keletkezik, ezáltal domború tetejű kupakból homorú lett. A légköri nyomás kint nagyobb, mint bent. A nyomáskülönbség benyomta a kupakot. Az ödényben is jól lehet látni, hogy a víz forr. Köszönjük szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha kedvet kaptatok hozzá, ti is elvégezhetitek otthon, de csak szülői felügyelettel.